És ha minden igaz, újra élő adásban vagyok. Hello, hello, sziasztok kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 35. részénél Poroszországgal, ahol folytatjuk nagyratörő terveinket és a nagyjából 5 nemzet csatáját. Szóval, mi történt az előző rész végén? Hello, sziasztok! Szervusz Kenya! Andrew! Szia! Örülök neked is, szia Kenya, szervusz, sziasztok, de jó, hogy itt vagytok. Üdv újra itt a Maja Games-nél. Sorry, hogy most tudtam jönni, nem bírtam kiírni TikTok sztoriban, 56%-nál lefagyott nekem a TikTok, tehát hogy na mindegy, hagyjuk. Hogy csúszás lesz, mert driverelt a gép, és közben elszállt a mikrofonom is, tehát azt is újra így be kellett állítanom, szóval ezért indítottam még csak most a live-ot, so sorry, elnézést kérek a csúszásért, de hát már több mint fél órája csinálom, de hát nem akart úgy összejönni, ahogy én akarom. No, hol is tartunk? Ugye azt hiszem az olaszok kezdeményezték a bulit, ha jól emlékszem, a 34. résznél, ugye most a 35-nél vagyunk, így van. Tehát Olaszország ugye azt mondta, hogy ő protektorátusunk, ő szeretne függetlenedni, ehhez csatlakoztak a franciák, és csatlakoztak a spanyolok is. Őket megtámogatják az amerikaiak és a britek. Szóval ott tartunk, hogy egy 5 nemzet csatája 5v1. Servus Tryon, szia! Ó, Andrew, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Te jó ég, hogy mit küldesz. Ó, te jóságos ég, nagyon-nagyon szépen köszönöm az ajándékokat. Felsorolni nem tudom, hogy miket küldesz. Szóval nagyon-nagyon szépen köszönöm. Nagyon rendes tőled. Szóval itt tartunk most így a 35. részben, és akkor úgy gondoltuk, hogy ha ti már függetlenedni akartok, akkor nem, hanem teljes bábállamosítás lesz rátéve az olaszokra, a franciákra és a spanyolokra. Ezen kívül az amcsiktól elkövetelünk jó sok pénzt, amúgy is már háborúzunk velük, ugye a brazil-amerikai háborúban, ugye a brazilokat éppen rendesen szétcsapkodjuk, és ugye az amerikaiak támogatták, tehát ugye itt van egy dupla háborunk itt Amerikában, és tehát el fogunk tőlük követelni egy csomó lóvét, a briteket megalázzuk, mert miért ne, elkérjük Pennsylvániát, mert ugye erre véletlen rányomtam, ha jól emlékszem. Itt az amcsiknál, hol van Pennsylvánia? Ja nem. Ja nem, etetjük a kis papetünket, és kitől kérünk? Ja, és a britektől is kérünk egy valag lóvét. Szóval jelenleg itt tartunk, és ebbe még már nem tudunk belepakolni semmit. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, Andrew, tényleg. Nagyon hálás vagyok. Sziasztok, üdv itt a Maja Games-nél. Nagyon-nagyon hálás vagyok. Kovács Attila, Users, Uvu Boy. De jó, hogy te is itt vagy. Sziasztok, üdv itt a Maja Games-nél. Tényleg, Andrew, nagyon szépen köszönöm a rengeteg ajándékot, nagyon rendes tőled. Nagyon szépen köszönöm. Na, szóval akkor itt tartunk. Tehát, ja, és ugye megy a török háborunk is, mert ugye természetesen a Magyar Királyságot azt rendbe kell vágnunk. Szóval ugye megy a török háború is, semmi nulla ellenállása van a törököknek, tehát teljesen esélytelenek ellenünk. Szóval ez is megy. Na, hát akkor folytassuk is a játékot, azt akkor nézzük meg, hogy mi fog történni. Te neked... Te veled mi van? Te miért vagy itt? Húha. Jó, ugye pár napja nem játszottam, ugye nem ellenőriztem, hogy mi újság van, és most így nagyjából fogalmam nincs, hogy merre vagyok arccal előre. De azt hiszem, hogy talán egy új hadsereget szerettem volna felállítani, ha jól emlékszem. Így van, plusz 43. Jó, tehát itt megy a kiképzés. Jó. Oké, most már így értem. Szervusz Dezső! Szia! Majonéz King! Szia! Persze, hogy nem jön értesítés, Dezső. Én nem tudok sajnos mit csinálni. Amúgy is később indultam, mert driverelt a gép, szóval, és a mikrofonomat is újra helyre kellett ráznom, így, hogy belenyúlt a drive-okba. Szóval, ja. Tehát az a baj, nem tudok mit csinálni ezekkel az értesítős dolgokkal, ezért próbálom sztoriba is, akkor most már így kiírni, meg ugye Discordra is. Szóval, hát na, ennél többet sajnos így nem tudok így jelenleg tenni.
Sajnos nem tudom. Ja, jó, értem, de jó van. Jó van, örülök neki. Na, üdv az újonnan érkezőknek, és nagyon szépen köszönöm a lájkokat, köszönöm már a bekövetést is, és az ajándékokat meg, aztán meg végképp Andrew, tényleg nagyon szépen köszönöm, nagyon rendes tőled. No, lássuk csak. Tuat, mire gondolsz, Ryan? Jó, itt ebből a háborúból már nekünk akkor így más nem... Jó, és a migrációs kontrollt el akarjuk törölni. Ja, Afrikába. Tuát. Ja, igen. Hát ugye mivel a franciák meglettek nyírbálva, úgy nem történt meg itt a francia gyarmatosításnak a nagy része. Aztán most itt Tuát az itt így van és létezik. Jóságos ég, Andrew. Te jó ég. Az igen. Nagyon szépen köszönöm. Köszi Ububoy, hogy itt voltál, várlak vissza legközelebb is, szia. Üdv az újonnan érkezőknek is, hello, sziasztok! Nagyon szépen köszönöm a lájkokat, a megosztást, az élő megosztást, mindent. Az, hogy itt vagytok, és érdeklődtök a dolog iránt. Szóval ők itt vannak, Tuát itt van. No, mi újság van török fronton? Tényleg, amúgy a törökökkel nem tudnánk már békét kötni? Törökök nem akarjátok feladni? Ó, dehogy nem. Nekik már nagyon nincs kedvük bulizni. Csak még nem akarják elfogadni a feltételeimet. De ez zárás határidőn belül meg fog történni. Jó, ez itt rendben van. Oké. Jó, modernisták lázadnak Tidorba, az minket nem izgat. Mi újság van a brazil háborúval? Nagyon jól elvannak, és a törökökre csak rá kellett szólni. 1920. november 22-ével Törökország kapitulál a háborúból, ami azt jelenti, hogy lényegében a teljes bal... Nézd meg, és tényleg nem adta meg. Azért, mert lázadozik. És így most ketté van szakítva. Oj, fúj, de nem szeretem ezt a játékmechanikát ebből a szempontból a Viktóriának. Richard, szervusz! Konkrétan, pontosan így van, de örülök, hogy itt vagy te is. Példa? Hát figyelj, kinek mi? Kinek mi? A Hoinéd lehet, hogy jobb, kinek mi? A tiszteletedre nyitok egy ezüst botot tesztelésre. Andrew, fogalmam nincs, hogy mit jelent az, de nagyon szépen köszönöm. Ezüst botot tesztelésre. Richard, nagyon szépen köszönöm az ajándékokat. Szia. Jaj, Istenem, de jó, hogy itt vagytok újra. De jó, hogy itt lehetünk és nyomhatjuk tovább a gémet. Na szóval, tehát visszacsatoltuk ugye Partiumot, és lényegében a teljes Balkánt elkértük a törököktől, és Törökország protektorátussá vál 1920. november 22-ével. Tehát elfogadják a mi, hogy is mondjam, fennhatóságunkat. Na szóval, akkor lehet, hogy a törökökkel akkor csak egy picit javítjuk a kapcsolatot, mert miért ne? Csak azért, hogy menjen följebb, mert ugye most így a powerblockunk, de jól, még jobban néz ki! Azt a mindenségit, jaj, de szép színed van! Istenem, de jól nézel ki! Ugye Kanadát visszaszereztük az előző rész végén, szóval, jaj, de jól néz ki! Jó van, haladunk a cél felé, kohéziónk az nagyjából rendben van, mandátumokkal nem kell foglalkoznunk, ki van maxolva minden, szóval ezzel nincs gond. Ezüst. Ja, jó, értem, Andrew. Te jó ég, Andrew, te jó ég, nagyon szépen köszönöm. Na, Dezső, jó van, jól teszed. Ja, hogy arra gondoltál, Andrew. Jó, oké, jó, így most már értem. Richard is itt van, az egyik moderátorom, Andrew a másik moderátorom, ha jól emlékszem, mind a ketten be vagytok állítva moderátornak. Nagyon szépen köszönöm a lájkokat.
Zoli Gaming, szervusz, szia! Igen, Poroszországgal kezdtem, és most már HR-rel vagyunk. Tehát az eredeti Szent-Római Birodalom területeit birtoklom, ténylegesen azokat irányítom. Minden más, vagy protektorátus, vagy hogyha a saját színemmel van, mint például Oroszország, az bábállam. Közben figyelem a csetet, skacok, olvasgatok. Így van, amúgy Viktória 3-azunk. Hát manapság, Dezső, bizony. Manapság nem lehet, te jó Isten, Andrew, nagyon szépen köszönöm tényleg. Nagyon szépen köszönöm az ajándékokat. No! Lássuk, ja, hölgyek, urak, senki nem kap tőlem semmi nemű autonómiát, jó? El lehet felejteni az ilyen kérésekkel, kedves bábállamocskáim. Ja, itt meg választások voltak? Ezt mit tudunk variálni? Hát mondjuk a katonaság az nem baj, ha bent van. És én berakom őket. Azt nem. Jó, akkor mondjuk berakom őket. Az se. Jó, akkor vallások. Az se. Hát akkor nem. Mondjuk ki támogatná a törvényt, a migrációs törvényt? Jó, úgy meg speciál pont ti nem támogatjátok. Jó, nem baj. Hagyj ketyegjen, aztán majd meglátjuk. Jó. Mennyi idő van még Jaj, de hirtelen akartam... Mi van a bárdai sereggel? Jó, hogy te vonulsz át oda. Brazilok, ti nem akartok kiszállni már a buliból? Mi újság van itt? Amcsikkal is rendben vagyunk, ahogy látom. Johohohoi, de szépen néz ki ez is. Hey. Hol vannak a léghajóim? Hol vannak a léghajók? Hát is mobilizáció, ott van minden benne. Ha nézzenek oda. 5 nap múlva megjelenik elvileg a Catches. Az mit jelent? MGK, jaj de jó, hogy itt vagy. Szia újra. Örülök, hogy itt vagy. Dezső, az mit jelent az a Catches? TikTokban nem vagyok annyira jártas, sőt igazából semmilyen ilyen felületben nem vagyok annyira jártas. Viktória 3, Zoli Gaming. Viktória 3 a Paradox gyártásától a 19. századi iparosodás korát dolgozza fel. Ha ismered a Paradox játékokat, Crusader Kings, Hearts of Iron, European Universalis sorozat, akkor ismerős lehet ez a játék is. Ja, hogy ez Steam-en van, hogy ez egy játék, ja értem. Ez a Cat Chess, hogy micsoda. Amúgy igen, sajnos igen, kettészelte, Amerika állandóan ezt csinál, hát nem sikerült beanektálni a Mexikót, na azóta mi piszkáljuk Amerikát, itt 1920. december 1-én. Hát nagyjából amúgy igen, pont úgy néz ki amúgy a brit birodalom. Most közben visszatekerem a csetet, nagyon szépen köszönöm az ajándékokat, Andrew, kifejezem tom hálámat. MGK, köszönöm szépen, jól vagyok, itt vagy még, jó van. Jó van, Szerbusz Bence, Szerbusz Zsolt, Glodic Zsolt. Sziasztok, üdv az újonnan érkezőknek is, kit nem láttam, kinek nem köszöntem még. Mindenkinek köszöntem. Szóval, köszönöm szépen, jól vagyok, ma streamelek nagyjából 3 óra, fél 4 magasságáig, aztán utána már a vége, és a hétre is vége, és fogalmam nincs, hogy jövő héttől hogy leszek, majd még megálmodom, mert tényleg nem tudom, sajnos. Na és ti hogy vagytok? MGK, te is hogy vagy? Meséljetek nekem egy kicsikét. MGK, igen, jól mondtam, jó van. Szervusz János, szia! Jó Isten, Andrew. Meg vagy vadulva. Én örülök neki, hogy meg vagy vadulva, de nagyon szépen köszönöm tényleg. Nagyon nagy vagy. Jó sok a munka, Ricsi? Hát az nálam is így van, sajnos. Hát igazából nem sajnos.
Nem sajnos, mert akkor azt jelenti, hogy az ember tud valamerre pluszba haladni. No. Ó, Engine-ból még mindig rövidek vagyunk. Nézzenek oda, ez nem tetszik nekem, akkor pakoljunk össze egy keveset. Ugye itt a szűrő, domestic ugye az azt jelenti, hogy a saját ténylegesen te magad által tartott mi az már tartományok, ugye az Ebroodra, ha rámentek, akkor meg ami külső. De ez látszik is jelöli. Tehát ahol külsőleg vannak. Na lássuk, produktivitásba azt mondja, hogy itt, ez kicsoda. Mit tudom én, melyik államom az. De Havasalföldön is tök jó lehetne. Aha, jó, mindegy, én azt mondom, hogy tartsuk magamnál a dolgokat. És... Na, Hannoverben 125 000 ember van még. Hát akkor kattintsunk oda egy... Mit tudom én, 20-at még Hannoverbe, mert miért ne? Közösségünk épp most lépett szintet, Richard. Na, örülök neki. Köszönöm, jól vagyok. Történelmi játék plusz kedvenc videós live, egyenlő szórakozás. Ó, Zoli, nagyon szépen köszönöm, Zoli Gaming. Örülök. Nagyon örülök neki, hogyha így gondolod, örülök, hogy tetszik az, amit látsz, és ráadásul szereted ezen fajta stratégiai játékokat is. Ha még nem tetted meg, és ez az újonnan érkezőknek is szól, hogy támogatnátok egy kezdő tartalomgyártót, kérlek kövessetek be, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, és YouTube-on minden visszatekinthető, bárki lemaradt. Jó, próbálom folyamatosan tematikusan felrakni a részeket. Ajánlom figyelmetekbe a porosz kampány tutoriál jelleggel is az elejétől kezdve, de 2 végigjátszásom is fönn van fönn short videóim is, szóval ajánlom figyelmetekbe ezt is, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Közben, hogy válaszolgassak. Titrom! Szia! A török történelem guru is megérkezett. Örülök, hogy itt vagy. Örülök, tényleg nagyon örülök. Sokat jelent az, hogy most ezt így leírtad. És hogy ezt így támogató jelleggel, akár vagy őszintességben, bármit is írtok, ezt én így nagyon-nagyon sokat jelent számomra, hogy látszik az, hogy akkor tényleg van értelme annak, amit csinálok. Andrew, még mindig nagyon szépen köszönöm. De meg hálálni nem tudom, esküszöm. Nagyon szépen köszönöm az ajándékokat. Ricsi, tőled is köszönöm, csak Andrew olyan szinten megdurantotta, hogy már nem felejtettem el. Köszi szépen, Zoli. Age of Empires-t is, mínusz 65%, 5K most. Igen, július 9-ig nagy nyári leárazás van a Steamen, tehát mindenkinek ajánlom figyelmébe a Paradox játékokat is, vagy bármi mást, amit amúgy szeretnétek megvenni, de most a stratégiai játékok amúgy nagyon jó helyzetben vannak. Ja, tényleg titokcitrom, tehát pont lemaradtál, pont vége a török háborúnak, a Balkánt átadtuk a magyaroknak, és a törökök protektorátussá váltak, tehát elfogadják a fennhatóságot. Szóval, ami HR fennhatóságunkat. Sajnos, színezzük tovább a térképet. Sorry, de tényleg így van. Na, viszont akkor ez a hadsereg, ez így már pattanhat is át ide. Támadó jelleggel. És maradt még nekem hadseregem, ami nincs használatba. Mondjuk... Most kitört már a háború? Hol van? Még nem, tehát nem tudok indítani újat. Na, mi újság van itt ezen a fronton? Na jó van, ott vannak. Na azért, ott vannak a hőlégballonok. Pif, puf, pif, puf. Esélye nincs senkinek. Esélye nincs. Úgyhogy de szépen néz ki az a császári sas. A császári sas mindenhol megjelenik. Jó, csak hát most ott Kanadát egy kicsit ott bohóckodhattok vele, megengedem. Tehát nincs vele gond. Jó, itt milyen bohóckodás van? Marokkói valamik. Igazából úgyse tudok beleszólni, mert senki nem ajánl föl nekem semmit, szóval. Ó, nagyon szépen köszönöm, hogy megosztottad az élőadást. Strajan.
Jelenleg milyen területekkel? Jó van, Szrájon, várlak vissza. Szia, szia. Titok Citrom, nagyon szépen köszönöm. Zoli Gaming, lássuk csak. Köszönöm Titok Citrom, hogy megosztod az élőadásokat. Milyen területekkel vagyok háborúban? Itt vagy? Zoli Gaming. Itt vagy. Puskás Sebastian, szerbusz, szia, szia, üdvözöllek tégedet is itt a Maja Games csatornán. Tehát most úgy néz ki, hogy egy brazil-amerikai háború van alapból, de a brazilok azok mindjárt szét fognak hullani, nagyjából 3 részre fogjuk szakítani Brazíliát. Az amerikaiaktól itt a kis észak-karolinai kis bábálomat elkezdem etetni, tehát területeket fogok átkérni, megkövetelőzök jó sok pénzt Amerikától. Aztán ugye a törökországi háborúnak vége, ők most nyugiban vannak, protektorátusok. Itt az olasz-francia-spanyol protektorátusi triumvirátus az azt mondta, hogy nekik köszönjük szépen elegük lett, és fellázadnak a függetlenségért. Ehhez beszálltak újfent az amerikaiak és a britek. Na most a britek azért azt hagyjuk meg, hogy gyenguszok, mint a harmat. Tehát már szegénykéktől, ugye Indiától kezdve mindent elvettem, és itt is van egy bábállamom. Direkt pontosan azért Cornwallt létrehoztam, hogy tudjam sakba tartani a fővárost, és ezáltal ugye gyorsan kivenni őket a háborúból. Tehát most igazából ez van, tehát azért megy itt, hogy itt ez szép fehér legyen. Most ezért megy a háború, ha már föllázadtak, akkor minden jogukat megvonom itt a játékban 1921-ben. Szóval nagyjából ennyi. Kiker, szia, szia, de örülök újra, hogy itt vagy te is. Szia, szia. Tessék, Richard, milyen oszmánoknak visszaadunk? De nem adunk vissza semmit senkinek. Sajnálom. Sajnálom, de ez a végigjátszás nem arról szól, hogy visszaadunk bárkit bárminek. Közben visszatekerem a csetet. Jó, oké. Na, haladjunk közben a játékkal is. Közben van egy eventünk. Jó, bármi van, szóljatok. Figyelek. Igen, szegény oszmánok. Sajnos most ők is elkapták a mi kis hőbörgésünket a világ ellen. Jó, azok mennek. Oké, ez itt át van rakva, ennek még fel kell fejlődnie. És aha, értem, tehát a spanyol... Mi? A spanyol front az így még pluszba itt van. Ezt nem akarom elhinni. Na lássuk, nem szól már bele senki, ez a háború így marad, szóval a lázadásuk, a triumvirátusunknak az most be fog indulni. Jó, közben Korzika leverte a saját polgárháborúját, ő is egy bábállam. Hát volt. Sajnos csak volt. Tényleg, Andrew, nagyon szépen köszönöm. Dicső kebab birodalmat vissza! Megtartjuk a kebabot, felhasználjuk mi is a mi piacunkon, ne aggódjatok. És 1921. január 18-ával ténylegesen eszkalálódik a háború, és beindul a buli. És ugyanezen a napon a brazilok kapituláltak. Ami azt jelenti, hogy egy pöppet szétestek. Egy pöppet szétestek. Aha. És most itt mi történik? Szegény brazilok. Egyelek meg titeket. Hops, Amazónia. Valami Bahia, meg konfederációs Ecuador létrejött. Hát az Amazonást azt kiszakítottuk belőle. Brazília elveszíti innentől kezdve nagyhatalmi státuszát. Az szinte garantált. No, akkor viszont valakit... Argentína veled mizu van. Figyelj, ha már itt vagyunk Argentína, de nem is Argentínán keresztül, mert Argentínát így... Ja de, meg tudom támadni Argentínát innen. Akkor kedves Argentína, mi lenne, hogyha... Uruguay lennél? Azt úgy tudnám értékelni. Legyél csak protektorátus.
És akkor 5 év múlva azt is meg tudom beszélni vele újra, hogy bábállam. Ja nem fogom tudni vele megbeszélni. Az a baj, hogy etetnem kéne őket. De Argentína nem fog beszállni semmibe, Chile nem fog beszállni semmibe, Peru nem fog beszállni semmibe. Ó, Peru. Ja, hogy veled meg nem lehet olyat csinálni. Gondolom azért, mert nincs befolyásom, mi? Aha, nincs befolyásom. Kevés befolyásom van, de viszont itt Argentínát lehet, hogy bóckodhatnánk még velük. Közben nézem a csetet is, Andrew még mindig nagyon szép. Köszönöm hozzá. De jó Isten, most fel akarod tolni 100%-ig? Azt a mindenség, itt nagyon nagy vagy. De most nézem, hogy hol tartunk. Hihetetlen. Üdv az újonnan érkezőknek is, nagyon szép. Örülök, hogy itt vagytok. És nagyon szépen köszönök mindent. No lássuk csak, tehát elég Zoli Gaming, tehát elég vegyes a helyzet, és mely területeken vagy eddig nyerésre? Ja, és az országod hogy áll? Mire vagy kíváncsi az országod hogy áll a kapcsolatba, Zoli? A másik? Ebbe a birodalmat, igen, vissza kell hozni a Szulajmán szultán korba. Hát, az nem fog már most már megtörténni, titok citrom. Már a befolyásunkat a törökökre rátettük. Igazából mindenhol nyerésre állok. Zoli Gaming. Az országa kapcsolatban, hogyha kifejtenéd nekem egy kicsit bővebben, akkor elmondom, hogy mire vagy kíváncsi, hogy állok. Amúgy nyerésre állok mindenhol. Amerikában és a brazilok azok csak kapnak még egy füles, mert ugye benne vannak még egy háborúmba. Igazából mindenhol nyerésre állok. Egy 400 000 fős sereg. Ó! És egész korrektül. Jó, akkor tudod mit? Még így is? Még így is? Úgy, a főváros légy szíves. Elfoglalni. Jó, mobilizációban rendben vagyunk, akkor ezt a sereget felállítjuk, és természetesen ugyanúgy ide küldjük, és te pedig Madridig vonuljál, légy szíves. Ezt szeretném kérni tőled. Itt Olaszországon végiggyalogunk, azzal nincs gond. Meló van még. Kitartás, Andrew, és nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, azt meg végképp, hogy ilyen sok ajándékot küldtél. Úgy legyen, úgy legyen. Úgy legyen, beszéljünk később. Neked is kitartás még. Szia, szia. Örülök, hogy itt voltál tényleg. Nagyon szépen köszönök mindent. Várlak legközelebb is. Hoppá, 1 millió mínusz. Ez nem tetszik. Pémisi, szervusz, szia, szia, de rég láttalak. Szia, szia. Zoli Gaming itt van még? Biztos, hogy itt van, látom. Csak nem tudom, hogy mire terjed ki a kérdése. Szóval Zoli, hogyha hallod, figyeled, nem tudom, hogy mire vagy kíváncsi az országgal kapcsolatban, hogy áll. Tehát háborúban mindenhol nyerésre állok, tehát az már nem kérdés. Hát Afrika még darabos egy kicsit, igen, de érdemben már relatíve Afrikát is uraljuk. Már megírtad feljebb, akkor csak lemaradtam róla, ne haragudj. Mindjárt tekerem vissza, csak muszáj vagyok ilyenkor ugye ezt a felületet mutatni, mert nem tudom másképp visszatekerni. És mely területek? És az országot hogyan áll? Nem látom. Nem látom, csak a kérdésedet látom, esküszöm. Zoli. Nem látom. Nagyon szépen köszönöm a lájkokat, az élő megosztásokat. Tényleg nem látom. Na, légy szíves, menj vissza a chat végére, úgy. Kösz. Na, szóval. Bopal, ez a hindu valaki elhagyta a power blokkot, gondolom azért, mert annektálták, hát van ilyen. Mert a nem élőt adja a Victoria 3 folyton.
Azt ennek. Nem, még nincs vége. Még nincs vége, Pémisi. Amúgy Zoli Gaming visszatérve, szerintem akkor itt az országnak a dolgaira vagy kíváncsi, hogy ki hogyan áll, meg ilyesmi. Tehát mi az alapvető berendezkedés? Re vagy kíváncsi? Hát, lázadás van Kínánál. Ja tényleg, Kínával majd beszélgetnünk kell, mert még békénk van 3 évig. Majd Kínával is újra tárgyalnunk kell. Igen, jó, oké. Csak ez a baj, ezt nem láttam, hogy mi érdekelne téged. Kenguru Pásztor, szervusz, szia. Őt vitt a Maja Gamesnél. Na, hogy is állunk? Világelsők vagyunk rengeteg termelésben, de alapesetben akkor hogy néz ki az ország? Monarchia vagyunk, ezért vagyunk HR-re. Tehát úgy lehet létrehozni a HR-et, hogyha a Central Europe-ot mikor létrehozzátok, akkor monarchiának kell lenni, és átnevezi ugye Holy Roman Empire-nek. Ez az egyik játékmechanika. Tehát monarchia vagyunk. Földbirtokosi választójogban, tehát ha úgy nézzük, akkor választófejedelemség van az országban. Polgárilag lényegében az európaiakat fogadjuk el, tehát ugye ez a szegregációs törvény van jelenleg érvényben. Teljes az állam és a vallás teljes szétválasztáson, tehát totál szeparatizmuson, minden vallást elfogadunk, nem foglalkozunk ezzel. Kijelölt bürokraták vannak, ugye? Igen, kijelölt bürokraták vannak. Sorkatonaság van nálunk, kereskedelmi flotta készítési, tehát törvényünk van, nemzeti gárda van érvényben, economyból a laissez-faire van aktiválva, tehát ugye privatizáció van az országban, protekcionizmus, a legjobb adótörvény, bérleményi földreform van érvényben az országban, kizsákmányoló gyarmatosítás van, igazából már nem tudunk gyarmatosítani, tehát akár meg is szüntethetnénk, ha tudnánk. Helyi rendőrségünk van, nem a dedikált állami rendőrség, tehát ők a földbirtokosoknak növeli még pluszba a hatalmát. A legjobb iskoláztatás, tehát állami iskolák vannak, tehát nyílt public schoolunk van, rendes egészségügyünk van. Lássuk csak, cenzúra van az országban, viszont munkástörvények, tehát a legjobb fajta munkástörvényt iktattam be. A gyermekek sajnos még munkára vannak fogva, ezt még nem tudtam megváltoztatni. A női jogok azok az, hogy lehet tulajdonuk, jelenleg az országban. Így néz ki 1921-ben. Viszont szociális hálózatunk, tehát intézményrendszerünk nincs. A migrációt akarom kinyitni, hogy ne legyen migrációs kontroll. Értelemszerűen nincsen. Rabszolgaság, és ez a Combination Act van beaktiválva, ugye, ami a szakszervezettől veszi el úgy erőteljesen a politikai erőt. Tehát országilag nagyjából így nézünk ki. Nem, ez még mindig a porosz kampány, Misi. P-Misi. Ez még mindig ugyanaz, 1921-ben járunk, van még röpke 15 év még vissza a játékból. Lassan véget ér a kampány. Üdv az újonnan érkezőknek is, hello, sziasztok! Na lássuk akkor, merre vagyunk arccal előre. A spanyolok migrálnak Flandersbe, ide befele az országba. Hát igen, azért nincs rossz élet nálunk. Ugye 16.0-ás az életszínvonalunk, a világ harmadik legjobb életszínvonala van a Szentrómai Birodalomba. 71%-os írástudásunk van, ami azt jelenti, hogy a 11. legjobban írni-olvasni tudó állam vagyunk. Több mint 500 milliós GDP-vel rendelkezünk, világelső GDP-be vagyunk. Ténylegesen 147 millióan élnek az országba, és nincs mi? Mi azt mindjárt megnézzük, valamilyen tartományt még nem tagoztam be. És az Infamit kimaxoltuk, tehát 1000 fölé nem tudunk menni. Kampány után van még tovább, tehát hogyha nagyon akar az ember játszani, mert ugye 1836-tól 1936-ig tart a játék. 1936 után is lehet továbbvinni a játékot, ez igaz a HOI 4-re is, a EU
EU4-re, 5-re, és ha jól tudom, még a Crusader Kings játékokra is. Őket ismerem, ezeket ismerem, a Paradoxnak van még több fajta játéka. Stellaris például, a Stellaris azt mondjuk nem próbáltam, hogyha ott úgymond letelik az idő, akkor még mi van, mert régen játszottam már vele. Tehát lehet, de a gyártók felhívják a figyelmet, hogy 100 évig van a játék optimalizálva. Tehát azért most már nekem is azért lassulgat, és úgy, hogy maxon pörög az idő. Tehát azért nekem is már azért kezd belassulni a játék, de lehet folytatni, hogyha akarja. És milyen országgal vagy monarchiába? Hát a német-római császársággal, a szent-római birodalommal. Ezzel itt. Ez a tényleges én országom. Poroszországgal kezdtem, megalapítottam az Észak-német szövetséget, az Észak-német szövetség után meg igazából 2 kattintással a 25. részembe alapítottam meg, ha jól emlékszem, a HR-et, ott volt egy ünnepség, egy 4,5 perces ünnepség, és akkor a német egységet és egyúttal a HR-et is létrehoztam. Jó van, Bopál, menjél, nem számítasz. Jó, itt meg... Jó, rendben vagyunk. Oké, itt rendben vagyunk. Te ugye a főváros támadod, nem össze-vissza bohóckodsz. Úgy, főváros, légy szíves, jó? Köszönöm szépen. Jó, a britektől azt szeretném először látni. Brazília, mi újság? Nagy semmi. El van, mint a befőtt. Hát ők megint ki fognak esni. Jó, Puerto Rico, meg mit tudom én, bábálamaim, azok hisztiznek, de hát így jártak. Ez itt mi? Ja, a briteknek van itt egy mini területe. Tehát, hogyha erre irányul Zoli Gaming a kérdés, akkor azt hiszem megválaszoltam. Na. Nagyon jók vagyunk eddig. Veled mit lehet csinálni? Téged lehet úgy protektorátussá tenni. Nem tudom. Velszit nekem nem tetszik, hogy itt van. Nem tetszik, hogy itt van, és akkor azt mondom, hogy Velszt átadom. De nem, az úgy nem jó. Nem, valami nagyobbat kéne harapni. Kibe harapjunk bele? Törökök azok most így okék. Egyiptom. Veled mi szó? Veled csak liberételni le? Miért? Mert csak egyes szinten vagyok, egyrészt, másrészt, meg szerintem Egyiptom Major Power lett, aha. Major Powert meg nem lehet protektorátussá tenni. Kár érte. Jó, igazából fölös hadseregem jelenleg amúgy nincs is. Perzsia amúgy az is egy szép látvány lenne, hogyha egy kicsit lejjebb csökkenne. Na mindegy, majd meglátjuk. Jó, bárkinek bármilyen kérdése van, kérlek írjátok meg nekem chaten. Köszönöm szépen. Na lássuk, mi újság van. Ugye védem mi az már a konvoj útvonalakat, tehát abból nem lehet nekünk problémánk. Itt meg merő egyszerűséggel a brazilok elbuknak végérvényesen. Jó Isten, az Amazonason milyen pusztítás van. Hát 31%. Hát igen. Mégiscsak végig gyalogoltam Brazílián annó. Itt miért nyílt nekem új front? Ne bohóckodjatok már velem. És miért van itt új front? Komolyan. Ide senki nem küld mondjuk jelenleg. Jó, azzal nincs gond. Azzal nincs gond. Sziasztok, újonnan érkező, küld vitt a Maja Games csatornán. Jó, hát a britek azok pif-puf csicsat. Már a fővárost el is foglaltuk. Szóval azzal nincs probléma. Hát ha a végére be tudnám húzni a briteket is legalább protektorátusba. Na jó van, itt elindultunk Spanyolország felé. És itt sincs semmi esélyük.
Esélyük nincs. Ők lázadtak föl, akkor viseljék sorsukat. Hoppá! Mozgalom. Milyen mozgalom? Reakcionista mozgalom. És ti mit nem szerettek? Ja, hogy a migrációs törvény. Aha. Hát, ez van. Ez van. Aha. Valamilyen betegség van. Globális. Valami betegség terjed mindenfele. MLK20, szervusz, szia, üdvözöllek. Szia, majd mész az osztrák-magyar monarchiával? Még az is előfordulhat, egy magyar végigjátszásom már van fönn, hogyha érdekes lehet, az még az előző verzió az 1.12.4-jel játszottam ott Magyarországgal, az volt az első streamem. Szóval, ha érdekes lehet, akkor azt csekkold, azt is kérlek. Szóval, de még akár még az is előfordulhat, majd Discordomra lesz kirakva szavazásba úgy ténylegesen a közösségnek, hogy 3 játékból lehet majd választani, hogy mit is szeretnének majd következőleg streamben látni. Jó, franciáknál is kezdünk rendbe lenni, és ha jól látom, Párizst már el is foglaltuk. Jó, hát így a fővárosok így nagyjából megvannak, még Madrid hiányzik a spanyoloktól, és akkor onnantól kezdve igazából nagyjából rendben vagyunk. Amire figyelnünk kell, az az amerikai front, mert itt a brazilokkal itt igazából az igat egyvilágos semmi problémánk nincsen. De miért? Ott van, Maxon van. Akkor miért? Megint elállította a játék nekem valamit, mi? Motorból csinálunk. Az egy dolog. Itt a hajógyár, támogatjuk. Normandiába nincs elég ember. Jó, az egy dolog. Hannoverbe maxolva van. Nagyon helyes. Mindig nem bírom ellátni. Hihetetlen, komolyan mondom. Ja, gondolom azért, mert mozgósítottam azt a hadsereget is, és Brazília újfent kapitulált. Ez mi? Finnország. Adjál már. Ami azt jelenti, hogy a maradék lóvéját is és társait is elkértük Brazíliától. Szegénykék. Szegénykék. Azért egy picit sajnálom őket. Egy picit. Jó, viszont ezt a hadsereget, te melyik vagy? A 12. flotta. A 12. flottával én... Szálljunk partra. Ó, mekkora ötlet. Mekkora ötlet. Szálljunk partra. Ups, a 12-kel. Vonuljunk. Menjünk, szálljunk partra. Ezt az 56 000-et pedig átzabarintom. Majd egyszer oda. Jó. András, szerbusz, szia. Örülök újra, hogy itt vagy. Szervusz, szia. Jó, britek némizu. Hát túl sok újdonság szerintem nem lesz. Esélyük nincs. Na, és a konzervdobozokat is feltaláltuk most már. Ha jól értelmezem. Tehát most már azt is tudjuk használni. Ami azt jelenti, hogy akkor viszont van egy... Az nem kell. Melyikbe lehet ez? Hát nem feltétlen. Hát maradjon így, jó ez így egyelőre. Victoria 3. Zsiga, nagyon szépen köszönöm az élő megosztását. Szia, üdvözöllek téged is. Victoria 3 game. Paradox gyártásától. Júli 9-ig Steamen akciós, rengeteg játék, érdemes csekkolnatok. Na, közben egy event, kit szeressetek? Hát szeressétek ezt az emberkét, nagyon örülök. Na, és úgy néz ki, hogy Brandenburgba véget ér a krízis. Na, ez a betegség krízis.
Magyarország az bábállamom. Így néz ki Magyarország jelenleg itt a játékban. Pont a előbb vertük el, egy évvel ezelőtt vertük el a törököket, átadtuk nekik itt nagyjából ezt a teljes balkáni részt. Itt is kiérnek a Fekete-tengerre, és lényegében az eredeti magyar királysági területek vissza vannak állítva, de bábállamom, tehát teljes mértékben. Köztársaság amúgy, tehát republik, de bábállam, tehát az én befolyásom alatt van teljes mértékben. Victoria 3 giga. Örülök, hogy itt vagy te is. Victoria 3 game. Jó, az újonnan érkezőknek is mondom, hogyha szeretitek a stratégiai játékokat, szeretitek a paradox játékokat, kérlek kövessetek be, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra is, ezzel is támogatva egy kezdő tartalomgyártót. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Bárki lemarad az élőkről, természetesen YouTube-on visszatekinthető. Bióba nem kattintható, kim van a linkem. Kim vannak a linkek, de sajnos nem kattinthatók. Szóval kim van a Discord is, meg a YouTube is. Várlak oda is titeket szeretettel. Nagyon szépen köszönöm. Na, hölgyeim és uraim, 1921. május 18-ával elvileg a franciák kapitulálnak. És jaj, de szépen néz ki! Hölgyek, urak! Bábállamosítottuk végérvényesen a francia köztársaságot, át is színeződtek. Jaj, de jól nézel ki! Kedves spanyolok, beszélgessünk már egy kicsikét még úgy tovább, mert ahogy látom, ez itt nektek itt nem megy, hogy mi itt megtárgyaljuk a dolgokat. Aha, hát akkor te is mész oda mindenféleképpen. Oda 68 000 bőven elég. Victoria 3. Victoria 3, de tudjátok mit? Be is írom. Victoria 3. Tessék. Ez a játék neve. Hello, sziasztok újonnan érkezők. Sziasztok, sziasztok. Na, közben van egy eventünk, de mivel kapcsolatban? Gondolom a migrációs politikával kapcsolatban. Reakcionistáknak menne följebb a dolga, menjen lejjebb a dolga, és kérek 10%-ot hozzá. 47 a 47-hez. Jó. A politikai mozgalom hol tart? Azt mondja, hogy 88%-ig tud fölketyegni, tehát nem tud még föllázadni. Akkor egyelőre még nem kell foglalkoznunk velük, de egy nagyon csúnya lázadás lenne belőle, hogyha föllázadnának, tehát figyelnünk kell erre attól függetlenül. És hölgyek urak, 1921. május 26-ára megvannak a repülő technológiák. Juhú! Na, az még egy izgalmas dolog lesz akkor itt az utolsó 14 évre, mert így el tudok kezdeni repülőket gyártani. És ez nagyon tetszik az én gondolatomnak. Itt is van, hogy átállhatunk repülőgyártásra. Még az automotívok még mindig ilyen drágák. Wow! Tehát az autók ilyen drágák. Azt nem kell. Azt tudom, hogy így van. Hogy áll nekünk a... Na, vissza! Jó, azt tudom, hogy drága volt. Elvileg azt most megoldom éppen. Elvileg. És tényleg drága még az autó is. És drága a rádió is. Ajajajajajajaj. Az baj viszont. Az baj... Miért van éhezés itt? Ne legyen már itt éhezés, nézzenek oda. Na, mennyi ember van még itt? 151 000. Értem. És miért nem veszitek fel az embereket? Komolyan, hihetetlenek, esküszöm. Hihetetlen. Itt se veszik föl, oda most éppen vesznek föl. Itt van 52. De nem értem.
Plusz 7%. Ott meg 30-at írt. Ja, az rádió. Aj, rosszat nézek. Rádió. Rádió. Meg kéne támogatni? Csak megoldják már. Pörgessük csak egy kicsikét. Ne kirúgjál embert, egyelek meg. Nem vegyél föl. Tessék, államilag megtámogatom egy kicsit. Jó, közel Libériában van egy polgárháborús helyzet. Na, ez menjen följebb. Jó, és akkor... autókat... Assam elhagyta a blokkot. És miért? Mert nem létezik. Ha jól értelmezem. Vagy itt valami lázadás történt. Na mindegy is, az nem számít. Na, ezt nagyon... lerendezik a kínaiak. Ezt lerendezik a kínaiak sajnos. Meddig van még békén veletek? 35 hónap. Jó. Akkor lassan itt le kéne zárni ezeket a háborúkat. Na, közel megy a partra szállás is. Nagyon jó. Na, és Olaszország is kapitulált. Köszönjük szépen a lehetőséget, Olaszország. Hopp, de szép színed lett neked is, hogy egyelek meg. Nagyon jól nézel ki. Mobilizációba. Azt kéne. Igen. Ez nem lenne rossz. Mert akkor egy kicsit gyorsabb lenne a foglalás. Rá kell kattannom akkor a... Na lássuk. Igen, igen, teljes foglalkoztatáson nagyon jó. Produktivitásba ez így néznek. De nincs ott semmi. Jó, Hesse. 235 000. Hesse. Hesse. Na nézzük csak meg Hessét. Hol van Hesse? Hesse. Valamely Hannover. Hol van Hesse? Valahol itt van. Itt van. Na, van ember. Roppantul. Nem vesznek fel ide senkit. Nagyon jó. Roppantul örülök. Jó. Vas az nem feltétlen. Jó. Jó, akkor viszont mi van a... Ja, hogy nincs. De most miért? Oldjátok már meg az ékszerelmére. Hát komolyan. Hát az infrastruktúra nem oké. Ez, hogy nem oké. Jó, akkor Hessébe is rakunk motort. Hol van Hesse? Itt van Hesse. Tessék. Húztat. És utána, hogyha az megvan, akkor... 50. Viszont amondó vagyok, hogy Hessébe akkor megtámogatjuk a vasutat. Figyelem közben a csetet, bárkinek bármilyen kérdése van, kérlek, jelezzétek nekem. Na, vegyed föl az embereket. Na, galíciaiak is migrálnak Veszfáliába. Nagyon jó. Vegyed föl az embereket. Jó, itt hála az ének végre. Állott rendben van. Ó, mennyi ebent. Azt a mindensét. Repülők! Mi fejlesztettük ki először a világon. Anhalt és LB-be is megy ez a betegség. Ranken és Hessébe is. Hát bízzunk benne, hogy megoldja a... Mi az? Kedves olaszok, most buktátok-e a bulit, és ti már követelőztök. Én értem, hogy nem tetszik a dolog, de hát ez van. Na, partra tudunk szállni?
Na, partra tudunk szállni. Nincs több hadsereg itt, és ez az amerikai főváros 1921-ben. Úgy, haladjunk szépen oda befele. Nyam-nyam. Úgy, nagyon jó. 57%. Nagyon jó. Jó lesz ez, kivesszük az amcsikat is. Nem lesz probléma. Jó, spanyolok azok bukják, azzal igazából érdemben semmi nincs. Egy területfoglalás, még egy. A spanyolok is ki fognak szállni rövid időn belül, és jön egy invázió. Nézzenek oda. Hova? A mindenség itt nézzenek oda. Hát akkor visszük fel a sereget védekezni. Az amcsik megpróbálnak partra szállni, hát ha meg tudnak minket viccelni. Ez nem így lesz. 10% vagy az értelmiségtől elvenni? 25% politikai erőt? Hol tart? Kik vannak benne? Senki nincs benne. De az mínusz 10% az ott nekem nagyon is tetszik. Jó, oké. Ezzel a fejlődéssel nagy előtt építhetsz ki. Mondja Zoli Gaming. Így van, a repülőkre gondolsz, gondolom. Üdv az újonnan érkezőknek is. Hello, sziasztok. Igen, csak most egyelőre ki kell építenem hozzá a dolgokat, és bürokráciát azt viszont építenem kell. Arra az viszont kevés. Mert nem szeretek elfogyni semmiféleképpen a bürokráciából. Na, hol van adózási probléma? Itt. Akkor 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 1, 2. Bőven elég egyelőre ennyi. Nem kell több. Rendben, Zoli Gaming. Várlak vissza. Nagyjából egy 10 percen belül körülbelül vége lesz ennek a résznek. Utána amúgy is egy kis szünet, és jövök vissza, tehát itt vagyok délután 3-4-ig. Ilyen szünetekkel, de itt vagyok majd. Szóval várlak vissza. Köszönöm, hogy itt voltál eddig is. Szia. Most hány rész lesz? Hát, ami 3-4-ig belefér. Ugye 1 órakor Discordon van egy kis mini ünnepség, azon részt szeretnék venni. 1 órától nagyjából 1-2-ig. De nagyjából egy 4 rész az lesz. Milyen repülők vannak? Hát... MLK-hú. Hát igazából repülők, pont. Tehát ez nem olyan, mint a Hearts of Iron. Itt mobilizáció, tehát itt a seregbe... Mindjárt mutatom. Na, hol van? Itt van egy sereg mondjuk. Mobilizáció, be tudom kapcsolni a repülőket. Ugye itt már be vannak kapcsolva ugye a hőlégballonok, és ezzel látni harc közben. Csak nem itt. Egyen meg. Akkor keresek egy másikat. Akkor itt. Hőlégballonjaim, hol vagytok? Na itt van. Na, Szóval, hogy tehát ilyen mobilizációs plusz dolgokat ad hozzá, hogyha meg lesz végre a tank technológia, akkor elvileg itt rohangálni, ácsorogni fognak tankok, és hogyha a repülőket is be tudom aktiválni, akkor itt valószínűleg itt körözni fognak még repülők. Tehát nem olyan, mint a Hearts of Iron, hogy tényleg akkor látod, és akkor megy a repülő, és akkor hagyd szóljon, és akkor mennek a bombázók, meg ilyesmi, itt ez így van megoldva. És viszont akkor én Hesszébe azt is mondom egyúttal, hogyha ezek fölépülnek, már pedig fölépülnek, akkor ti erre kattantok rá, és támogatással. Így. Jó, az úgy egyelőre szerintem jó lesz. Na mi van? Nem is jöttök már? Pedig ide álltam. Partra szálltok. Olyanok vagytok. Nézdenek oda. Jó,
Ez itt rendben van. Valakivel háborúzni kéne. Argentína. Mi lenne, ha beannektálnám Uruguaynak? Menjünk neki Argentínának. Hadseregesítsen, szóval tök mindegy, ugye? Nem, mint hogyha amúgy túl sokat számítana már manapság. Jó, hát ez lópikula. Na, kedves Argentína, mi lenne akkor, hogyha... Meg tudom én, akkor... protektorátusom lennél. Tárgyaljuk ezt meg. Nem a hajók érdekelnek engem, hanem a hadseregem. Amit szeretnék ide tenni. És akkor Argentínához... Csak hogy akkor folytassuk itt a World Conquest-et. Haladjunk tovább. Na, a törvénnyel kapcsolatban megint van egy kis bohóckodás. Legyen ez. Na, hol van? Itt van. Na, és akkor én azt szeretném, Uruguay, te hogy nézel ki? Úgy nézel ki, hogy akkor conquesteljünk Uruguaynak. Úgy. Conquest. Úgy. Be tudom annektálni? Szerintetek? Szerintem be? Semmit nem csinálok, Uruguayt megetetem. Ennyit fogok tenni. Cordoba. Azt is kérjük. Nem mondd már, hogy nem lehet. Ja, hogy meg protektorát. Ja, mert protektorátus se akarom tenni, és akkor ezért? De kár. Na mindegy, ott egy terület elmarad akkor. Kár érte. Kár érte. Na nem baj, azért még belerakunk pár dolgot. Hát mit tudom én. Fizessetek jó sokat. Ez mennyi pénz lehet? 10 000 pénz? Na mondjuk, valamire jó. Na, és akkor... Puk. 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 Még pontom van. És akkor így nem tudom esetleg hozzáadni? Nem tudom hozzáadni. Akkor csak Prime lesz minden. Ki ne lépjél nekem a háborúból. Kedves Argentína. Hopp, Puerto Ricóba lerendezték saját maguknak itt a dolgokat. Hello, sziasztok újonnan érkezők. Üdvözöllek titeket itt a Maya Games csatornán. Krisi, szerbusz, szia, Benike, Marcel, de rég láttalak téged is, Benike téged is, sziasztok. Horror King, szerbusz, szia. Mini Pancake, téged is üdvözöllek. Nagyjából egy 5 percen belül megállunk, tartok majd egy kis szünetet, de ne vicceljen ez meg titeket, ugyanúgy majd várni foglak vissza titeket. És a parton szállás megvolt. Megvolt. Tényleg megvolt. Tényleg megvolt. És a fővárost elfoglaltuk. Na, akkor most mi van, kedves amcsik? Beszélgessünk 1921-ben, kész a britek közben azt mondták, hogy köszönjük szépen, nekik elég is volt ebből. Majd mikor lezáródik a tényleges háború, akkor látni fogjuk, hogy mit szereztünk meg és mit nem. Teázzatok egyet. Fogunk, igen, majd a britekkel majd ezt... Most éppen úgy is fizetnek nekem azért, hogy átmenjek hozzájuk teázni. Hello, sziasztok újonnan érkezők. Várjál, hogy érted, Dezső, hogy milyen a setup, hogy telefonon nézed a TikTokot? Nem nézem telefonon a TikTokot, hát gépről megy minden, egy gépről megy minden, vagy nem értem a kérdést. Vagy fogalmazd már nekem egy kicsit másképp kérlek, mert vagy a TikToknak a fordítója valamiért belenyúlt, és akkor így nem. Na, érted?
Nem telefon, gépről megy az egész. Teljes mértékben gépről megy az egész. Spanyolok? Veletek muszáj végig rongyolnom az egész országon? Hát jó. Ti tudjátok. Aha. Oda már rakott. Én felőlem aztán amcsik mehettek. Gépről. Gépről vagyok. Hát telefonon nem fut a játék. Amúgy, mert ugye ez PC játék. Érted? Na, az amerikai flu. Nézzenek oda. Ezek az amcsik. Igen, betegesek és terjed most 1921-ben a baci. Wow! Mi történik itt? Reakcionisták. Hát akkor... Ezt a hadseregetem mozgósítom minden meményre. Tessék. Átmozgósítjuk, jó az úgy. Jó az, jó az. Sziasztok, újonnal jövök, üdv itt a Maja Games csatornán. Jó, az argentinok azok nem fogják megadni magukat. Nem baj, Uruguayt azért megetetjük. Egy kicsit. Hát Amerika... Igazából... Hát ez így nem fog nektek menni. Nem érdekel, hol találtam aranyat, vagy mit tudom én miket. Építsék a befektetők. Ott van, tök jól megy. Menjen. Viszont pénzbe meg kezdek elszállni egy kicsikét. Viszont elvileg nem adóztatok. Ja, persze. Tehát semmi adót nem szedek. Se termékre nincs adóm, és nulla adózás van. Na, ez a hőbörgés, ez most már 98% tud lenni. Na, Spanyolország végre kapitulált. Köszönöm szépen, spanyolok, de szépen néztek ki ti is most már. Na, egy kicsit betesznek ők is most már a közösbe. 1921. november 23. A spanyolok is megadják magukat. És közben egyből követelik is az autonómiájuknak az emelését. Hát, oké, persze. Na és itt van Amerika, azt mondja, hogy fehér béke. Hogy léci fehér békézzünk már. De mi, az amerikaiak ellen nekem nincs követelése? Na. Ez nem igaz. Ez nem igaz. Én ilyen dolgokat kérek. Sok pénzt, Marylandet, Pennsylvániát, New Jersey-t, és egy megszégyenítést. Ja, de ő ebbe kér békét. Nem, majd kapitulálsz magadtól, engem nem érdekel. Most hirtelen megijedtem, hogy mondom, ez így nem, hogy 3 háborúban is benne van. Itt amerikai Alaszka kap még egy megszégyenítést, még egyszer kérek tőle lóvét, amit nem fog megadni úgy valószínűleg, és Virginiát kérem... Kinek? Karolinának. Ezt még nem fogadja el. Úgyhogy 3 háborúban van, nem is 2, hanem 3 háborúban van benne Amerika. Aha! Itt meg pedig megy egy háború a törökök és a görögök között. Hát, nem tudom, hogy fog ez nektek menni. Mit szeretnél Szenegált? Jaj, Istenem, nem is naívak vagytok. Na, hát a háború Argentínával kitört. Biztos, hogy nem. De akár haladhatnánk is tovább mondjuk Chilére. Humiliationnek kellett volna Argentínának neki menni, és akkor be tudtuk volna annektálni az egészet. Na mindegy, nem baj. Mindegy, nem baj. De akkor menjünk neki Chilének.
Úgy indítom a chilei háborút is. Igen. Nem szeretném, nem szeretném. Azt meg végképp nem szeretném. Nem tetszik. -5. Jó, -5. -5 meg 20%. Didax, Takács, Didax, szia! Szia, üdv itt! Üdv újra, rég láttalak. Ahogy Marcelt is. Meg a többieket is. Mindenkit is, pár napja nem voltam, szóval így is rég láttam mindenkit. Ha. Mi újság? Hogy vagy, Didax? Örülök, hogy benéztél. Na. Kedves amcsik, felejtsük már el ezt az egészet. Jó, az olasz reakcionisták azok. Oké. De várjuk csak, az Amazonason én... Miért tudnék? Az érdekes mondjuk. Hát, mi van itt? Miért van itt front? Chile, Guyana. Tehát itt ezen keresztül ők itt átjönnek. Aha. Jó, biztos. Na, kedves Chile, beszélgessünk egy kicsikét. Conquestelni szeretnélek téged. Aha. Guyana át tud ide jönni. Hát ez biztos, hogy nem. Uruguayt szeretném megetetni. Ami azzal például. Az ott nagyon jó lesz. Na lássuk, milyen terület van még itt. Az alsó területeket mindenféleképpen. Jó, 1, 2. Etetjük Uruguayt tovább. Ennyi. Akkor én belepakolok mindent, hát most... Úgy, Conquest. Úgy Uruguaynak. Santa Cruz-t is. Ezt is. Ezt is. Mégis még mindig van pontom. Beanektáljuk akkor. Igen, azt előbb elrontottam sajnos. Úgy, és akkor innentől közel nem tudok követelni semmit, mert ugye... Úgy. Prime lesz minden. Az is Prime. Minden Prime. Kész. Na, itt pedig a hadsereggel amondó vagyok, hogy légy oly kedves odavonulni. Mindenféleképpen. Igen, rég voltál, Didax, rég voltál. Az is kérdezem, mi újság van veled? Örülök, hogy itt vagy. Ezt a hadsereget lehet, hogy mozgósíthatnám. Tessék, ide. Ez milyen flotta van ott? Ez az 5. Otthon van valami flottám. 8. Hát legyen az 5. 5-kel. Légy szíves. Hordát ők ide. Hoppla, 1921. december 28-ára az amerikaiak lezárnak egy fajta háborút. Ugye itt még Virginiát is követeltük, azt már ugye meg is kapta így North Carolina, mert ugye elbukták, és ugye rengeteg pénzt kérek tőlük ráadásul. Ugye ez a brazil-amerikai háború volt. És Oroszországnak Alaszkát visszaadattuk. Ez igen.
Ez igen, de ugye tart az amerikai háború még, mert még mindig kettőben benne vannak. Jaj, nem tiktokoztál manapság. Értem. Hát de örülök viszont, hogy most hogy így, hogy újra tiktokozol, benéztél hozzám. Na, 1922. január 1-énél tartunk. Én mentek is egyet most, mert nem szeretném, hogy biztos, ami biztos alapon legyen meg mindig minden. És szerintem én most... Ez a porosz kampány még. Ez a porosz kampány még didak. Annak a végén járunk, mert a porosz kampánynak a végén még van 13 év vissza a játékból. Hogy van? 14, bocsánat. Ugye 1936-ig tart a játék. Tehát 14 év van még vissza, ugye csináljuk a World Conquest-et. Na, hölgyek, urak, tartok egy kis szünetet, mert már kiszáradt a szám, innom is kell, mindenféleképpen. Nagyjából egy 10 percre el fogok tűnni, ez a rész le lesz zárva, és természetesen, ahogy megszokhattuk, indítom majd a következő részt. Kérlek, figyeljétek, hogy akár a profilomat, hogy az élő elindult-e már, mert nem tudom másképp, de nem tudom, hogy tudnék még értesítést erről küldeni. Jó, szusszanjatok ti is egyet, én nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy ezen részen is itt voltatok velem, hogy velem tartottatok, a rengeteg ajándékot, a követést, a lájkokat, a mindent, azt, hogy tényleg itt vagytok, és hogy érdeklődést mutattok a dolog iránt. Na jó van, egy kis szünet, aztán jövök vissza. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!